Nem anyuka, nincsenek bogarak az ágyon, nem, nincsenek, nyugodtan menjél aludni. Nem anyuka, nincs itt senki a házban, nincs senki, mondom, be van kamerázva a ház. Most voltam kint, bezártam az ajtót, minden a legnagyobb. Mondom, hogy nincs. Anyuka, kérlek szépen. Hát ezek azok a típusú párbeszédek, amiket az emberi demens hozzátartozójával lebír folytatni. És hát meglehetősen bizarr megnyilvánulásai ezek a betegségnek, mert hogy a demencia középstádiumában leginkább jelentkeznek a halucinációk, amik lehetnek vizuálisak, tehát hogy lát olyan embereket, állatokat, bogarakat, akármiket maga körül, amik nincsenek ott, meg hallhat is hangokat, amik szintén nincsenek ott. Bár megmondom őszintén, én itt egy pillanatra megállnék, mert hogy a demenciában felmerülnek ilyen kérdések, hogy de mi az, hogy ott van. Tehát ezek az ő számára nagyon-nagyon valóságosak. Az ő realitásában az a bogár, amit lát a paplanján, és kiugrik miatta az ágyból, meg felsikít, az ott van. Az az ember, aki ott a sarokban mered rá, és félelmetesnek tűnik, az számára ott van, és kiváltja azt az érzelmet, amit hát ki kell váltania, úgymond, tehát a félelmet, a fenyegetettséget. A bogár is ugye undorodik tőle, és akkor lesöpri onnan az ágyról. Tehát neki ott van, nekem nincs ott, mint családtagomnak. És egyébként ez felmeríti azt a kérdést, hogy most akkor ott van, vagy nincs, kinek a valóságában. És az az igazság, hogy a valóság fogalma változott meg itt az ő számára, mert az ő valóságában ott van, az enyémben nincs. És az a különbség az ő valósága meg az én valóságom között, hogy én meg tudom osztani a valóságomat mással, egészséges aggyal, tehát mondjuk a gyerekem is ugyanazt látja, mint én, meg a körülöttem lévő emberek, ha egészségesek. De ő, a demens, nem tudja a saját valóságát megosztani senkivel, az csak az övé. Oda nem tud belépni senki, ez a különbség a demens és a nem demens valóság között. De ettől még számára, mert ugye nem beszélünk meg ilyen filozófiai kérdéseket vele, az az ember, akit lát, az ott van. A kutya, akit lát, az ott van. A bogarak az ágyon, az ott van. Meg a hangok, amiket hall, hogy a 20 éve meghalt férje szólítja, és ott van. És oda kell menni a férjhez, mert hát eljött értem. Szóval ez a halucinációk természete. És a halucinációk azok tudnak lenni nagyon félelmetesek is, és a családtagok számára is rendkívül ilyen bizarrnak és időnként sokkolónak tűnik az, hogy most tényleg látja, hogy most ez komoly, hogy látja, és ezt el is szokták így mondani, ha az ember beszélget családtagokkal, vagy mondjuk orvosnál, és ilyen nagy érzelmi tartalommal adják elő a halucinációs történeteket, hogy hát képzelj el, hát úristen anyám. De közben meg ezek semmi mások, mint a betegségnek a tünetei, mert hogy a fizikailag is összemenő és egyre rosszabb állapotban lévő agy produkálja őket. Úgy gondolj rá erre az egészre, a demenciára, mint egy komputerre. Ha van egy laptopom, és az fizikailag elromlik, tehát mondjuk leejtettem, és még azért működik, akkor az rosszabbul működik, ha a hardware rossz, akkor a szoftver is rossz. Tehát működget még úgy, ahogy, de már mondjuk vírusos, de már lassabban tölt be, mindenféle ilyen butaságokat csinál, de még azért tudok rajta dolgozni. Tehát körülbelül így gondolj rá az emberi agyra is. Az emberi agy ez egy hardware, hogyha az fizikailag leromlik, mint ahogy ez megtörténik, akkor a szoftver is, tehát a működés, a viselkedés, a reakciók, minden, amit az agy előidéz, az rosszabbul fog működni. És hát ez a halucináció is, hogy a rosszul működő agy az ilyen dolgokat produkál. És éppen ezért azok a reakciók, amiket itt az elején ugye bemutattam, hogy de hát nincs is ott, de hát anyuka, még kamerára is felvettem, azok egyáltalán nem fognak működni, mert ez a leromlott teljesítményű agy, ez képtelen ezt a logikai érvelést felfogni. Hanem az fog történni, hogyha így reagálsz, hogy még jobban elszabadul a helyzet. Mert hogy
ő először is az érzelem az tényleges. Tehát ha ő lát a sarokban egy félelmetes férfit, akitől megriad, akkor az a félelem, az a riadtság, az a veszélyeztetettség érzés, az tökéletesen valós. Tök mindegy, hogy mi váltja ki, hogy az képzelt vagy igazi dolog, ami kiváltja. Számára a félelem tökéletesen valós. És te le akarod beszélni az érzelmeiről. Bárki, akit le akarnak beszélni az érzelmeiről, te is, én is, mindenki agresszióval fog reagálni. Ellenségesen fog reagálni. Nem biztos, hogy igazi agresszióval, mert nem verjük orba a másikat, de ellenségesen fogunk reagálni, mert milyen jogon akarod te megkérdőjelezni az én érzelmeimet, hogy én mit érzek? Hát azt érzem, amit. És ez a demensnél is így van. Tehát, hogyha te nem ismered el az ő érzelmeit, hanem így rátronfolsz, hogy mekkora nagy hülyeséget mondtál, és ő érzi ezt az ellenségeskedést, akkor sokkal rosszabb állapotba kerül, mert nem, hogy fél, ugye magától a halucinációtól, de még ráadásul nálad, akinél biztonságot keresett is, pont az ellenkezőjét találja. Ezáltal még jobban szorong, és még inkább eszkalálódni fog a helyzet. Ez a magyarázata. Nagyon hasonló ez a dolog ahhoz, mint amikor valaki fél a kutyától. És a gazda azt mondja neki, hogy nem harap. Ne félj tőle, nem harap. De félek tőle, és lehet, hogy nem harap, mert te ismered azt a kutyát, de én félek tőle, és nem tudsz róla lebeszélni, és ettől aztán robban a helyzet. Tehát senkit nem lehet lebeszélni az érzelmeiről. És ezt azért eresztettem ilyen bőlére, mert hogyha így reagálsz, mint ahogy egyébként természetes reagálni, hogy hagyjál már békén, nincs ott semmi, akkor nem, hogy meg nem oldod a problémát, de duplázod. Úgyhogy nyilván felmerül akkor a kérdés, hogy hát akkor mit csináljak. Az első dolog a halucinációval kapcsolatban, hogy meg kell nézned azt, hogy félelmet kelt benne, vagy nem. Ugyanis vannak kellemes halucinációk is. Vannak olyanok, hogy úgy látja azt a kutyát, vagy a játszó gyerekeket, de különösebben nem kapcsol hozzájuk érzelmet, hanem csak úgy látja őket. Ebben az esetben nincs teendőd a halucinációval. Lehet, hogy azt látod például, hogy beszélget azzal a valakivel. Ez egy nagyon bizarr tapasztalat. Nekem volt egy Alzheimeres középsúlyos páciensem a 13 év alatt, amit Angliában töltöttem ezen a területen, tehát nagyon jól ismerem. Rendkívül furcsa, mert jön-megy, ott van egy ember számára, az én nénim ott mindig meg is etette, tehát kitett neki egy terítéket, de nem okozott semmiféle külön problémát, valószínűleg a férje lehetett, vagy valami meghalt családtag, és ebben az esetben nincs vele teendő. De hogyha félelmet kelt, rossz érzést kelt, fölébreszti éjszaka, bármi módon zavarja az életét, akkor neked, mint gondozónak, úgy házi módszerekkel azt kell tenned, hogy a segítségére sietsz. Tehát elismered az ő félelmét, és azt mondod, hogy jó, rendben, szólok annak az embernek, hogy menjen el. Ezt úgy hívják, hogy terápiás hazugság, vagy terápiás füllentés, és akkor tényleg szólsz annak az embernek, és utána megmondod a családtagodnak, hogy figyelj, már nincs itt, elintéztem, nyugodtan menj vissza aludni. Tehát megnyugtatod, elismered az érzelmeit, és megnyugtatod. Lehet, hogy érdemes mondjuk ha nem az éjszaka közepén történik ez, akkor érdemes egy kicsit el is vonni a figyelmét, hogy gyere, ígyunk egy teát, menjünk egyet a ház körül, stb. Mert ugye a demens figyelme az nagyon-nagyon rövid, és ki kell mozdítanod ebből a fixált állapotból, hogy ott van valaki. Tehát még egyszer összefoglalva, hogy mi a helyes reakció, ha meg tudod csinálni, és ha tanulsz róla, akkor azért meg tudod csinálni. Tehát halucinál, mert ott van a sarokban az a félelmetes férfi, akkor elismered, azt mondod, hogy ó, anyuka, mindjárt elintézem. És el is intézed. És utána visszamész hozzá, jó, rendben, figyelj, megbeszéltem vele, soha nem jön vissza, a legnagyobb rendben van, gyere, ígyunk egy teát. És ezt már nagyon nehéz és fárasztó megcsinálni, de mégis ezzel fogod rövidre a problémát, mert megkapta az elismerését az érzelemnek, meg is oldottad a problémáját, és még el is vontad a figyelmét, tehát kiszedted az ő fixálódott
agyát vagy tudatát abból a kínzó állapotból. Tehát ez a halucinációknak a helyes kezelése. Pontosan tudom, hogy családtagként, meg fáradtan, meg egyébként is nehezen viseled ezt az egészet. Nyilván nem fogsz tudni az anyukáddal vagy a férjeddel egy ilyen professzionális kommunikációt fölvenni, de akkor is érdemes ezt tudni, mert ez az a módszer, amit 10-ből egyszer, hogyha tudsz alkalmazni, akkor legalább annyival is egy picit nyugisabb a nap. Na most érdemes még megnézni, hogy valami kiváltja-e. Tehát például mondok egy olyat, ami velem megesett, hogy a néni bent tartotta egy ilyen fogason a kabátját és a kalapját. És megijedt tőle, és amikor megnéztem, tényleg úgy nézett ki, mint egy ember az árnyék. És nyilván neki, ugye az adatfeldolgozási problémás agyával abszolút embernek látszott, és abszolút valóságosnak látszott, mert én a saját agyammal fel tudtam mérni, hogy ez egy árnyék és nem veszélyes, de ő a leépült agyával ezt nem tudja már megcsinálni, úgyhogy ott egy ilyen nagyon egyszerű megoldás teljesen rendezte is a problémát, hogy fogtam és kivittem azt a fogast. És akkor már nem úgy nézett ki az árnyéka, mint egy ember. Hát bár ilyen egyszerűen oldódna meg minden probléma, de azért meg kell nézni, hogy hát ha van valami kiváltó oka annak a dolognak. Lehet például egy nagyon hasonló, hogy az ágynemű ilyen apró mintás, és neki az bogaraknak tűnik. Hát akkor igen gyorsan áthúzzuk azt az ágyat egy olyan ágyneműre, amin nincsenek minták, vagy legalább nem bogárnak néznek ki, hát ha megoldja. Tehát eddig tudsz körülbelül házi módszerekkel eljutni, hogy megnézed, hogy mi az, kiváltja-e valami, hogy megnyugtatod, hogy elismered az ő problémáját, hogy megoldod azt a problémát, és egyébként pedig azért ez orvosi probléma, tehát ez egy pszichiátriai tünetté is tudja kinőni magát, különösen ha nagyon félelmetes, különösen ha ismétlődik, jelezheti a betegség előrehaladtát, tehát mindenféleképpen akkor kell a pszichiáternek szólni róla, hogy esetleg akkor a gyógyszerezésen változtatni, vagy adagoláson, vagy bármi, tehát a házi módszerekén azért túl kell lépni. És akkor még egy utolsó záró gondolat, hogy a halucináció az lehet a betegségnek egy ilyen állandó tünete, például, hogyha az van a papírodon, hogy Lewy testes demencia, amiről egy teljes videót is készítettem, akkor szinte biztos, hogy lesz halucinációja, mert az nagyon hozzátartozik a betegséghez. De ha mondjuk Alzheimer-kór vagy vaszkuláris demencia, akkor nem feltétlenül lesz, hanem lehet például a délutáni nyugtalanságának, különösen Alzheimer-kórban, szintén van róla a videó, délután nyugtalanság címmel, szóval, hogy annak a része tud lenni, például egy ilyen félelmetesebb árnyék. És akkor nézd meg azt a videót, mert arra ilyen külön kis praktikák vannak, hogy a délutáni nyugtalanságot hogyan kell kezelni, de mindenféleképpen kell a halucinációkkal foglalkozni akkor, hogyha az illető, tehát a családtagot fél tőlük, vagy valamilyen rossz érzést keltenek benne. Úgyhogy hát én remélem, hogy egy fontos dologra hívtam fel a figyelmedet, és akkor így kicsit távolabbról tudod nézni ezt az egyébként bizarr tünetet, mert tényleg ilyen bizarr tapasztalatokat tud az embernek adni, és egy picit nyugodtabban, higgadtabban reagálod le, hogy ne eszkalálódjon a helyzet, és egy kicsit nyugi legyen. Úgyhogy ezekkel a szavakkal köszönök most el, és hamarosan jövök a következő demencia videóval. Sziasztok!